Nettanár, maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit! Miért nem értjük a vihart? A rend és rendezetlenség határai. Miért nem tudjuk előre megmondani az időjárást? Üdvözöllek a Nettanár csatornán. A mai napon arról fogunk beszélni, hogyan bukott meg a fizika egyik legnagyobb álma, a világ tökéletes előrejelezhetősége. Az időjárás példáján keresztül bejárjuk a káosz elmélet megszületésének döbbenetes történetét. Kérlek, maradj velem, utána pedig oszd meg a gondolataidat a komment szekcióban. Képzelj el egy világot, ahol a nap örökké ragyog, a szél állandóan nyugat felől fúj, és az évszakok sosem váltakoznak. Ez volt Edward Lorenz számítógépes modelljének világa az 1960-as évek elején. A Massachusetts Műszaki Egyetem meteorológusa egy Royal Mangbee nevű primitív számítógépen futtatott időjárási szimulációkat, és ezzel elindította a 20. század egyik legnagyobb tudományos forradalmát. Az időjárás mindig is az emberi tudás egyik legnagyobb kihívása volt. Megpróbálni előre megmondani, hogy mikor esik vagy mikor süt a nap, olyan vállalkozásnak tűnt, amely csak a végtelenül pontos megfigyelések és számítások révén valósulhat meg, és a tudósok hittek benne. Ha elég pontosan ismerjük a kezdeti állapotokat, hőmérsékletet, páratartalmat, nyomást, akkor a jövő kiszámítható. Akár a bolygók pályája, akár az óceánok árapálya. Csak hogy a valóság nem így működik. Lorenz felfedezte, hogy az időjárás nem egyszerűen bonyolult, hanem alapvetően, mélyen, visszafordíthatatlanul kiszámíthatatlan. 1/10 ponti eltérés a kezdeti állapotban, például ha a hőmérsékletet nem pontosan, hanem csak 3 számjegyre kerekítve adta meg, elegendő volt ahhoz, hogy a számítógép teljesen más időjárást jósoljon néhány nap múlva. Ez a jelenség később a híres pillangó hatás. Néven vonult be a tudománytörténetbe, egyetlen pillangó szárnycsapása Kínában elég lehet ahhoz, hogy 1 hónap múlva New Yorkban vihart okozzon. Ez nem metafora, hanem mély matematikai igazság. A világ bizonyos rendszerei, például az időjárás, rendkívül érzékenyek a kezdeti feltételekre. Ezt nevezik érzékeny kezdeti feltételfüggésnek, vagy közérthetően káosznak. Nem arról van szó, hogy minden teljesen véletlenszerű. Ellenkezőleg ezek a rendszerek determináltak, vagyis szigorú törvények szerint működnek. Csak épp a legapróbb eltérés az induláskor hatalmas különbségeket eredményez a végén. Ez az, amiért még a világ legnagyobb szuperszámítógépei sem képesek hosszú távra pontos időjárás előrejelzést adni. Lehet, hogy 6 napra előre még meglepően jól működik a dolog, de 8-10 nap után már a legaprólékosabb modell is csak találgatás. Az adatok sosem lehetnek tökéletesek, és ezzel a káosz mindig rész lesz a pajzson. Nem arról van szó, hogy nem tudunk eleget, hanem arról, hogy amit nem tudunk, az elkerülhetetlenül felnagyítódik. Lorenz felfedezése megrázta az alapokat. A fizika évszázadok óta azt tanította, ha ismerjük a világ állapotát ma, akkor kiszámíthatjuk, mi történik holnap. Ez volt Newton, Laplace és sokak álma, egy olyan univerzum, ami mint egy óramű pontosan jár, kiszámíthatóan viselkedik. A káosz elmélet bebizonyította, hogy ez az álom legalábbis bizonyos rendszerek esetében tévedés volt. A világ sokkal gazdagabb, sokkal meglepőbb és sokkal kevésbé irányítható, mint ahogy korábban hittük. Ez nem pesszimizmus, épp ellenkezőleg. A káosz elmélet nem a rend tagadása, hanem egy újfajta rend felismerése. Egy olyan rendé, ami nem egyenes vonalakban és egyszerű egyenletekben, hanem örvényekben, spirálokban, széttöredezett fraktálokban nyilvánul meg. A világ nem szabálytalan, csak más szabályokat követ,
mint amiket eddig kerestünk. És hogy miért nem értjük a vihart? Mert túl sokáig hittük, hogy egyenes vonalakból épül fel az élet. Lorentz és a káosz felfedezői megmutatták, az igazi rend néha akkor jelenik meg, amikor már minden elveszettnek tűnik. És talán épp ez a tudomány legszebb ígérete. Mit csinált Edward Lorenz a számítógépével? A pillangó hatás születése. Hogyan bukott el az időjárás előrejelzés álma? A történet, amely örökre megváltoztatta a tudományt. Egy téli napon indult 1961-ben. Edward Lorenz, egy visszahúzódó meteorológus, épp egy számítógépes időjárás szimuláció közepén járt. A Royal McBee nevű gépe, amely ma már múzeumba illő monstrum lenne, órákon át nyomtatta a számokat. Hőmérséklet, légnyomás, szélsebesség. Lorenz épp kávézni ment, és hogy időt spóroljon, úgy döntött, nem futtatja újra az egész szimulációt, csak újra kezdni félúton. Az előző futás egyik sorából kiolvasott adatokat beírva a gépbe. Ez a döntés lett a tudomány történetének egyik leghíresebb rögtönzése. De amikor visszatért, valami furcsát látott. Az időjárás szimulációja, amelynek azonosnak kellett volna lennie az előzővel, teljesen más irányt vett. Először azt hitte, elromlott a gép, gyakran előfordult. De nem volt hiba. Csupán annyi történt, hogy a korábban 6 számjeggyel eltárolt értékeket most 3 számjegyre kerekítve gépelte be. Ez az aprócska eltérés, egy ezreléknyi különbség elég volt ahhoz, hogy az egész rendszer néhány perc alatt teljesen más útra térjen. A hőmérséklet nem csökkent, hanem emelkedett. A nyomás nem stagnált, hanem zuhanásba kezdett. A szél iránya teljesen átváltott. Lorenz döbbenten bámulta a képernyőt. Nem egy géphibával, hanem valami sokkal mélyebben állt szemben. Valami olyasmivel, ami aláásta az egész klasszikus fizika egyik alapfeltevését. Ugyanis Newton és Laplace világa azt állította, ha pontosan ismerjük egy rendszer kezdeti állapotát, akkor tökéletesen megjósolható a jövője. Ha tudjuk, hol van a bolygó, milyen gyorsan halad, akkor ki tudjuk számolni, hol lesz 100 év múlva. És ez a gondolat nem csak a csillagászatban élt, átszivárgott a gazdaságtudományba, a biológiába, a pszichológiába. Minden tudományos modell azt feltételezte, hogy ha elég adatunk van, akkor megjósolhatjuk, mi történik. Lorenz felfedezése ennek az álomnak a végét jelentette. A kis eltérés, kis hatás elve nem mindenhol működik. Az időjárás és még sok más rendszer, például a gazdaság, az emberi szívritmus vagy egy lefolyóban örvénylő víz úgynevezett nem lineáris rendszerek. Ez azt jelenti, hogy nem arányosan reagálnak a bemenetekre. Ha egy ilyen rendszerbe beviszünk egy kis változást, nem kis hatást kapunk, hanem akár óriásit, vagy semmit, vagy teljesen mást, mint amit várunk. Ez az, amit Lorenz először látott működés közben. Egy apró kerekítés, és a jövő kiszámíthatatlanná vált, és akkor született meg a híres pillangóhatás. Lorenz később így fogalmazott. Lehet, hogy egy pillangó szárnycsapása Brazíliában tornádót okoz Texasban. A kijelentés provokatív volt, de nem költői túlzás. A lényeg nem a szó szerinti vihar, hanem az alapelv. A világ bizonyos rendszerei olyan érzékenyek, hogy a legapróbb impulzus is elképesztő hatásokat idézhet elő hosszú távon. Ez a gondolat ma már közismert, de akkoriban sokan nevettek rajta. Akik viszont értették, mit jelent valójában, döbbenten ismertek rá. A világ nem stabil óramű, hanem egy lüktető, örvénylő, érzékeny hálózat, amelynek működését nem lehet lineáris gondolkodással megérteni. Lorenz matematikai rendszerében a káosz nem véletlenszerűséget jelentett, hanem újfajta rendet. A rendszer sosem ismételte önmagát, mégis bezáródott egy meghatározott geometriai alakzatba.
Ez volt a később híressé vált Lorentz attraktor, amelynek formája leginkább egy kettőspirálra, egy lepke szárnyaira emlékeztet. Egy végtelenül részletes, mégis véges alakzat, ahol a mozgás sosem áll meg, sosem ismétlődik, mégsem esik szét. Ez nem volt hiba, ez volt maga a természet. A tudósok évtizedekig azt hitték, ha elég pontosan mérnek, akkor előbb-utóbb ki tudják számítani, mi lesz. Lorentz azonban megmutatta, hogy nem a mérési pontatlanság a probléma, hanem a világ szerkezete. Nem arról van szó, hogy rosszul mérjük az időjárást, hanem hogy az időjárás önmagában tartalmazza a kiszámíthatatlanságot. Ezzel az egyszerű, de mélyreható felismeréssel Lorentz lerakta a káosz elmélet alapjait. Egy meteorológus, aki csak egy gyorsítást akart végrehajtani a szimulációjában, végül megrepesztette a klasszikus fizika falait. És ahogy sok nagy felfedezés esetében, itt is egy véletlen, egy kávészünet hozta el a felismerést. A tudomány néha nem az egyenletekből, hanem a hibákból születik. És épp ez benne a legemberibb. Miért nem működik a tudományos jóslás? Determinizmus, Laplace és a káosz dilemmája a fizika szívében. Ha hiszünk abban, hogy a világ kiszámítható, akkor az időjárás előrejelzés csődje nem csupán egy technikai kudarc, hanem filozófiai pofon. Az egész modern tudomány egyik alappillérét rendíti meg, a determinisztikus világképet. De mi is az a determinizmus? Gondoljunk Laplace-ra, az 1700-as évek végének francia matematikus zseniére. Ő fogalmazta meg a híres gondolatot, miszerint ha létezne egy szuperintelligens lény, gyakran nevezik Laplace démonának, aki ismeri minden részecske pillanatnyi helyzetét és sebességét az univerzumban, akkor ebből tökéletesen kiszámíthatná a múltat és a jövőt is. Nem maradna titok, nem lenne meglepetés. Csak matematika. Ez az álom áthatotta a modern tudomány első 2 évszázadát. Az volt az elképzelés, hogy a természet törvényei olyanok, mint egy hatalmas óramű fogaskerekei. Minden elem pontosan, kiszámítható módon mozog a többivel összhangban. Ha tudjuk, hol indultak, akkor tudjuk, hova érkeznek. És ez nem csak a bolygók pályájára vonatkozott, hanem elvileg mindenre, a gazdaság ciklusaira, az emberi viselkedésre, sőt, a történelemre is. Csak úgy van egy kis bökkenő. A világban szinte semmit nem tudunk tökéletesen megmérni. A kezdőfeltételek ismerete sosem lehet teljesen pontos. És a káoszelmélet pont azt mutatta meg, hogy ezek a parányi hibák, 10%-os ezredrésznyi pontatlanságok egyes rendszerekben hatalmas eltérésekhez vezethetnek a jövőben. Ez az érzékenység a kezdeti feltételekre nem technikai gyengeség, hanem a rendszer természetéből fakad. Gondoljunk egy egyszerű példára. 2 vízcsepp egymás mellett lezuhan egy vízesésen. A zuhanásuk elején csak néhány mikrométer a különbség köztük. De mire leérnek, már teljesen más irányba repülnek tovább. Próbáljuk meg kitalálni, hova esnek. Lehetetlen. Ez nem azért van, mert nem mérjük elég pontosan a kezdőpontokat, hanem mert a rendszer, maga a vízesés kaotikus. Az apró különbségek kicsit eltérő pályákhoz vezetnek, amelyek egyre jobban eltávolodnak egymástól. És itt jön a nagy felismerés. A világ nem minden része viselkedik úgy, mint egy ingaóra. Vannak rendszerek, és ezek meglepően sokfélék, amelyekben a jövő kiszámíthatatlan még akkor is, ha az induló állapotokat majdnem tökéletesen ismerjük. Az időjárás ilyen, a gazdaság ilyen, a szívverésünk ritmusa is ilyen lehet, ha elér egy instabil állapotot. Ezekben nem működik a laplaci determinizmus. Sokan persze azt hitték, hogy a kvantummechanika már rég kikezdte a determinizmust, de az egy másik szinten működik. Az atomi és szubatomi világban, ahol a bizonytalanság be van építve a természetbe. A káosz viszont nem a mikrovilág játéka, hanem az, ami a makroszinten,
ami hétköznapi valóságunkban történik. A káosz abban mutatta meg igazi erejét, hogy a klasszikus fizika törvényein belül is megjelenik a kiszámíthatatlanság. Ez egy kicsit olyan, mintha egy épületben, amit tökéletesre terveztünk, hirtelen kiderülne, hogy egy ajtó mögött egy végtelen labirintus kezdődik. Nem attól végtelen, mert rosszul építettük meg, hanem mert eleve ilyen a struktúrája. Lorentz rendszerei egyszerűek voltak. Mindössze néhány egyenletből álltak, nem volt bennük véletlen elem. Mégis ezek az egyenletek olyan viselkedést produkáltak, amelyet korábban csak zajnak, véletlenszerűségnek hittünk. Valójában rend volt benne, csak nem az a fajta, amit megszoktunk. Ez volt az új tudományos forradalom lényege. A rendetlenség mögött is rend van. De akkor felmerül a kérdés, ha nem tudjuk megjósolni a jövőt, akkor mit ér a tudomány? A válasz nagyon is sokat. A káoszelmélet nem a megértés végét jelenti, hanem egy új szintjét. Olyan eszközöket adott a kezünkbe, amelyekkel felismerhetjük a komplex rendszerek mintázatait. Még ha az egyedi eseményeket nem is tudjuk megjósolni. Ez olyan, mint amikor egy erdő fáinak növekedését nem tudjuk megjósolni egyenként, de azt már látjuk, hogy bizonyos körülmények között milyen típusú erdő alakul ki. A káosz azt tanítja, a világ nem véletlen, csak nem lineáris. És ez az, amit a hagyományos fizika nem tudott kezelni. A determinisztikus gondolkodás nem tűnt el, csak épp kiderült, hogy önmagában kevés. Ahhoz, hogy igazán megértsük a világot, nem elég az alkatrészeket ismernünk. Meg kell tanulnunk látni a rendszerek egészét. Azt, hogyan alakul ki a rend önmagától, szabályok nélkül, tervező nélkül, a káoszból. És ez talán a tudomány legszebb új ígérete. Mit látunk a Lorentz-féle pillangószárnyban? A híres Lorentz attraktor, mint az újfajta rend, vizuális ikonja. Ha valaha láttál már egy rajzot, amely két spirálisan tekeredő szárnyra emlékeztet, mint egy stilizált lepke, akkor jó eséllyel a káoszelmélet szimbólumát láttad, a híres Lorentz-féle attraktort. De mit is jelent ez a forma valójában? És miért vált egy matematikai ábra tudományos forradalom jelképévé? A történet ott folytatódik, ahol Edward Lorenz meteorológiai modellje újra és újra meglepte gazdáját. Miután a szimulációs futásai eltérő eredményeket adtak azonosnak tűnő kiindulásból, Lorenz nem elégedett meg a nyomtatott számokkal. Úgy döntött, vizuálisan is megnézi, hogyan alakulnak a rendszerei. Fogott 3 változót, mondjuk a hőmérsékletet, a légnyomást és a légmozgás irányát, és ezekből 3-dimenziós pontokat szerkesztett. Ha ezeket a pontokat összekötötte időrendben, akkor egy pályát kapott az absztrakt térben, és ez a pálya valami elképesztőt rajzolt ki. A mozgás nem volt véletlenszerű, de nem is ismételte önmagát. Nem tért vissza korábbi pontokra, de nem is szaladt szét a végtelenbe. Ehelyett kialakított egy különös, örökké hurkolódó formát, amely 2 oldalra terült szét, mint egy pillangó szárnyai. Ezt nevezték el később Lorentz attraktornak. Az attraktor szó azt jelenti, olyan állapot, amely felé a rendszer idővel hajlamos tartani, még akkor is, ha sosem éri el pontosan. Ez az attraktor nem volt pont, mint egy inga nyugalmi állapota. Nem is volt ciklus, mint egy kerék forgása, hanem valami egészen új, aperiodikus, mégis zárt struktúra. Egy olyan geometriai forma, amelynek mintázata soha nem ismétlődik, mégis teljesen meghatározott szabályokat követ. A káosz új arca volt ez, nem véletlenszerű, nem rendezetlen, hanem bonyolultan rendezett. A Lorentz attraktor egyik legfontosabb jellemzője az úgynevezett fraktál szerkezet. Ha nagyítóval néznénk a pillangószárny egy kis részletét, azt látnánk,
hogy ugyanazok a hurkok és örvények jelennek meg újra és újra, csak más léptékben. Akárhányszor belenagyítunk, újabb részletek bukkannak elő. Ez a fraktálok sajátossága, és egyben a természet egyik legmegdöbbentőbb mintázata. Gondolj csak bele, a felhők pereme a hegyek sziluettje. A folyók hálózata, vagy épp a tüdő hőgőrendszere mind ilyen fraktálszerű mintázatok szerint épül fel. A természet látszólag rendezetlen formái valójában bonyolult szabályszerűségek szerint szerveződnek, csak nem egyenesek, hanem örvényesek. Nem ismétlődők, hanem hasonlók. És a Lorentz-attraktor pontosan ezt mutatta meg először matematikai pontossággal. Sokan a 20. század egyik legszebb matematikai képének tartják. Nem csak mert szimmetrikus és elegáns, hanem mert filozófiai jelentése van. A pillangó szárnyforma mögött ott rejlik a világ újfajta értelmezése, hogy rend és káosz nem ellentétek, hanem egyazon érme két oldala. A káosz nem a rend hiánya, hanem a rendszer olyan formája, amely túl komplex ahhoz, hogy egyszerű ciklusokkal vagy egyenesekkel leírjuk. A Lorentz-attraktorban a rendszer állapota örökké mozgásban van, de mindig a szárnyak határain belül marad. Soha nem tér vissza ugyanarra a pontra, mégis meghatározott keretek között örvénylik. Ez azért lenyűgöző, mert így egy determinisztikus rendszer, azaz amelynek nincsen benne véletlen elem, úgy viselkedik, mint ami véletlenszerű, de csak úgy tűnik. Valójában minden mozdulat előre meghatározott, csak épp annyira érzékeny a kiinduló pontra, hogy gyakorlatilag lehetetlen megjósolni. Ez a felismerés új tudományos jelvet követelt. A régi eszközök, egyenletek, grafikonok, táblázatok nem tudták megragadni az attraktor gazdagságát. Így született meg a számítógépes vizualizáció, mint tudományos módszer. A grafika többé nem csak illusztráció volt, hanem maga a gondolkodás eszköze. A káoszkutatók képeket néztek, nem csak számoltak. Mert amit a képen láttak, azt egyetlen egyenlet sem tudta kifejezni. A Lorentz-attraktor tehát nem csupán egy szép minta, hanem egy ajtó, amelyen keresztül egy egész új tudományág, a nem lineáris dinamika és a káoszelmélet betört a modern gondolkodásba. És ezzel együtt hozott valami igazán izgalmasat. A lehetőséget, hogy olyan dolgokat is értelmezni tudjunk, amelyekről korábban azt hittük, örökké a véletlen homályában maradnak. Egy pillangószárnya csapása, és az emberiség megtanulta új szemmel nézni a világot. Mit jelent a káosz valójában? A determinisztikus rendszerek viselkedése a rend új arca. Ha a káosz szót halljuk, legtöbbször valami zűrzavaros, kiszámíthatatlan, teljesen rendezetlen állapotra gondolunk. Egy forgalmi dugóra, egy szétszórt gyerekszobára, vagy egy politikai válságra. A hétköznapi értelemben a káosz a rend ellentéte. Csak hogy a tudomány, pontosabban a modern fizika és matematika egészen másképp tekint erre a fogalomra. A káosz nem a véletlen szinonimája, és nem azt jelenti, hogy minden teljesen kiszámíthatatlan. A tudományos értelemben vett káosz sokkal izgalmasabb ennél. Rendet jelent, csak más formában, mint amit megszoktunk. Vegyünk például egy egyszerű ingaórát. Ha meglökjük az ingát, kiszámítható módon leng oda-vissza. Ez egy úgynevezett lineáris rendszer, ahol az ok és okozat arányosan kapcsolódik. A mozgás ismétlődik, ciklikus, az előrejelzés gyerekjáték. Most képzeljünk el egy dupla ingát. Egy ingát, amelynek végére egy másik inga is van felfüggesztve. Ha ezt meglökjük, a mozgás teljesen más. Csapkod, pörög, ugrik. Elsőre teljesen kaotikusnak tűnik. De ha felvesszük, majd újra ugyanarról a pontról elengedjük, pontosan ugyanazt fogja csinálni. Vagyis determinált, csak nagyon érzékeny a kezdő állapotra. És ez a lényeg.
A káoszelmélet azt tanítja, vannak olyan rendszerek, amelyek determinisztikus szabályok szerint működnek, mégis hosszú távon gyakorlatilag kiszámíthatatlanok. Mert minden apró változás felerősödik. Ez a fajta viselkedés úgy jelenik meg, mintha véletlen lenne, de nem az. Mögötte matematikai törvények állnak, csak sokkal összetettebbek, mint amiket a klasszikus fizika megszokott. Ez az úgynevezett nem-lineáritás lényege. A nem-lineáris rendszerekben az ok és okozat kapcsolata nem egyenes vonalú. Például egy kis lökés nem kis mozgást eredményez, hanem néha semmit, néha pedig robbanásszerű változást. Ezért van az, hogy a légkör, a szívritmus, a tőzsde, vagy akár egy csordányi állat mozgása gyakran kaotikusnak tűnik. Pedig valójában szabályszerűen szerveződő folyamatok ezek, csak bonyolultabb szabályok mentén. Az egyik legizgalmasabb felismerés az volt, hogy a káosz mögött gyakran fraktál geometria húzódik. Ez azt jelenti, hogy a rendszer szerkezete ismétlődő mintázatokat mutat különböző léptékeken, mintha önmagába lenne beágyazva. Ez figyelhető meg például a villámágak elágazásaiban, a brokkoli virágzatában, a vérerek hálózatában vagy a tengerpartok szabálytalan, mégis ismerős sziluettjében. A káosz tehát nem a tudomány kudarca, hanem annak felismerése. Hogy a rend sokféle alakot ölthet, és hogy a kiszámíthatatlanság nem mindig a tudatlanság jele, hanem néha magának a természetnek a tulajdonsága. A Lorentz-féle attraktor, a bifurkációs diagramok, a Mandelbrot halmaz mind azt mutatják, még a legzavarosabb, leginstabilabb rendszerek mögött is lehet olyan szabályszerűség, amely felismerhető, sőt, tanulmányozható. Csak ehhez másfajta gondolkodásra van szükség. Egy régi mondás szerint Isten a részletekben rejlik. A káosz elmélet szerint viszont a részletek is káoszban rejlenek, de ez a káosz maga a rend. Ez az új tudomány nem csak eszközeiben, hanem szemléletében is forradalmi. Megtanított bennünket arra, hogy ne csak a stabilitást keressük, hanem az instabilitást is megértsük. Hogy ne csak az ismétlődést vegyük észre, hanem az ismétlődés hiányát is. És hogy a világot ne próbáljuk leegyszerűsíteni, hanem inkább tanuljunk meg együtt élni annak komplexitásával. A káosz valójában nem a kontroll elvesztése, hanem a kontroll újragondolása. A biztonság nem abban rejlik, hogy mindent előre tudunk, hanem abban, hogy felismerjük, vannak rendszerek, amelyeket nem irányítani kell, hanem figyelni, megérteni és tiszteletben tartani. És ez nem csak a tudományra igaz, hanem ránk, emberekre is. Ki volt Michel Feigenbaum, és mit csinált Los Alamosban? A bifurkációk és a szépség állandója, matematika és misztika határán. A 70-es évek elején Los Alamos városka még mindig a tudomány egyik legrejtélyesebb központja volt. A második világháború után az atombomba szülőhelye fokozatosan átalakult egy modern kutatólaboratóriummá, ahol a világ legokosabb emberei dolgoztak. Gyakran furcsa időbeosztásban, még furcsább kérdéseken. Itt bukkant fel Michel Feigenbaum is, aki már első látásra sem tűnt átlagos fizikusnak. Feigenbaum haja zilált volt, a beszéde szenvedélyes. A munkatempója pedig, hát inkább nevezhetjük kozmikus ciklusnak, mint napi beosztásnak. Egyesek szerint 26 órás napokat tartott, így időnként a kollégáival teljesen elcsúszott a ritmusa. Éjjel járt dolgozni, nappal sétált, mint egy saját fizikai törvény szerint működő bolygó. De nem csak a napirendje volt különös. Feigenbaum akkoriban egy olyan problémán dolgozott, amely senkit sem érdekelt igazán. A fizikusok szerint a komoly kérdések a részecske fizikában voltak. Mi az a kvark? Hogyan működik a Higgs-mező? Mi történik a világegyetem keletkezésekor? De Feigenbaum nem az univerzum kezdetét vizsgálta. Ő inkább azt figyelte, hogyan melegszik fel egy kávé.
Vagy hogyan válik a folyadék áramlása turbulensé? Vagy hogyan oszcillál egy egyszerű rendszer a káosz határán? Feigenbaum rájött valamire, amit előtte még senki nem vett komolyan, hogy az egyszerű, nem lineáris rendszerek egy bizonyos ponton úgynevezett bifurkációkon mennek keresztül. Ez azt jelenti, hogy ahogy egy paraméter, például a hőmérséklet vagy az energia fokozatosan nő, a rendszer viselkedése hirtelen megváltozik. Először stabil állapotból periódikusba ugrik, majd a ciklus ketté hasad, 4-es ciklussá válik, aztán 8-assá, 16-ossá. Míg végül a rendszer viselkedése teljesen kaotikussá válik. Mindezt úgy, hogy semmi véletlen nincs benne. Csak a benső szabályai irányítják. És ekkor jött a nagy döbbenet. Feigenbaum észrevette, hogy ez a bifurkációs folyamat nem csak egy konkrét rendszerben figyelhető meg, hanem minden nem lineáris rendszerben, amely ezt a fajta bifurkációs útvonalat követi, ugyanazokat az arányokat mutatja. A ciklusok megduplázódásának sebessége ugyanis állandó. Nem megközelítőleg, nem körülbelül, hanem matematikai pontossággal. Ez az arány 4,69x16 egy irracionális szám, amelyet azóta Feigenbaum állandónak hívnak. Ez az állandó nem csak egy szám volt a sok közül, hanem egy mély egyetemes tulajdonság minden olyan rendszerben, amely bifurkációkon keresztül válik kaotikussá. Mindegy, hogy az egy forró víz, egy elektromos áramkör, egy populációdinamika, vagy épp egy egyszerű egyenlet a számítógépen. Ha a rendszer ilyen módon viselkedik, akkor ott ez az állandó felbukkan. Ez olyan, mintha a természet közös titkos nyelvet használna. Mintha lenne egy szépségállandó, ami a káosz küszöbén mindig megjelenik. És Feigenbaum volt az, aki először meghallotta ezt a titkos nyelvet. A történetben az is lenyűgöző, hogy Feigenbaum ezt nem gigantikus kísérletekkel, nem laboratóriumi műszerekkel fedezte fel, hanem egy egyszerű számítógéppel, gyakorlatilag puszta kíváncsiságból. Ahogy a többiek részecskéket kergettek gyorsítógyűrűkben, ő egyetlen egyenletet nézett, az úgynevezett logisztikus leképezést. És ebben az egyenletben ott rejtőzött a világegyetem egyik kulcsmintázata. Nem véletlen, hogy amikor eredményeit először elküldte tudományos folyóiratoknak, elutasították. A recenzensek nem tudták, mit kezdjenek vele. Nem illett semmilyen meglévő kategóriába. Nem volt sem fizika, sem matematika, sem biológia. És mégis mindhárom. A tudomány gyakran konzervatív, és az új gondolatok nem mindig férnek be az ajtón. Néha csak akkor engedik be őket, ha már a tetőn keresztül beáradt a fély. De végül áttört. A Feigenbaum állandó azóta alapfogalommá vált a káoszelméletben. Egyike azon ritka számoknak, amely nem csak exakt érték, hanem kozmikus jelentőségű arány. Ahogy a pi a körhöz, az Euler szám az exponenciális növekedéshez, úgy a Feigenbaum állandó a káosz születéséhez tartozik. Mit jelent ez számunkra? Azt, hogy a természet rendet rejt még a legnagyobb zűrzavarban is, azt, hogy a káosz nem az ellentéte a törvényszerűségnek, hanem annak egy új, mélyebb szintje. És azt is, hogy egyetlen kíváncsi elme, egy éjszaka dolgozó, fura ritmusban élő, elutasított tudós képes lehet meglátni azt, amit előtte senki nem vett észre. Feigenbaum felfedezése nem csak a tudomány számára volt forradalom, hanem számunkra is, mert emlékeztet rá, hogy az univerzum titkai nem csak a csillagokban vagy az atomokban rejlenek, hanem akár egy kotyogó kávéfőzőben is. Csak meg kell tanulnunk jól kérdezni. Miért forradalom ez, és nem csak új tudományos módi? Kuchni értelemben vett paradigmafordulat, az új szemlélet győzelme. A tudományban időnként elérkezik egy pont,
amikor már nem lehet a régi térképeket újra rajzolni. Új világképre van szükség. A káosz elmélet nem egyszerűen egy új kutatási irány vagy érdekes matematikai játék. Sokkal több annál. Ez egy szemléleti forradalom, és ha hiszünk Thomas Kuhn híres elméletének a tudományos forradalmak természetéről, akkor ez a forradalom épp olyan jelentőségű, mint az, amelyben Newton leváltotta Arisztotelészt, vagy Einstein Newtont. Kuhn szerint a tudomány nem lépésről lépésre fejlődik, hanem ugrásokkal. Az úgynevezett normál tudomány idején a kutatók egy adott paradigma keretein belül dolgoznak. Egy elfogadott világkép mentén keresnek válaszokat, ahol a kérdések és a megoldások formája is előreadott. Ilyenkor a haladás szorgalmas és módszeres, de közben észrevétlenül győni kezdenek a problémák, amiket a régi paradigma nem tud megmagyarázni. Ezeket először csak anomáliáknak hívják, bosszantó kivételeknek. Aztán egyre több lesz belőlük. Ez történt a fizikában is. Az időjárás, a turbulencia, a populáció ingadozások, a szívritmus zavarok, a tőzsdei összeomlások. Ezek mind a megmagyarázhatatlan zűrzavar kategóriába tartoztak. A klasszikus elméletek vagy teljesen figyelmen kívül hagyták őket, vagy csak mint véletlenszerű zajt próbálták értelmezni. A tudomány szép rendet akart, és ezek a jelenségek nem illettek a szalomba. A káosz elmélet ezzel szemben nem a kivételt próbálta betuszkolni a szabály alá, hanem új szabályokat keresett, vagy inkább új módot arra, hogy a természetet értelmezzük. És itt jött a forradalmi pillanat. Kiderült, hogy a kiszámíthatatlanság nem valami külső zavar, hanem a rendszer saját belső működéséből fakad. Az első káoszkutatók, mint Edward Lorenz, Michael Feigenbaum, Benoit Mandelbrot vagy David Ruel gyakran magányosan dolgoztak. Munkáikat visszautasították a rangos folyóiratok, témáikat lenézték a mainstream kutatók. Lorenz meteorológus volt, Feigenbaum semmit sem publikáló különc, Mandelbrot pedig a szabálytalan dolgok geometriájával foglalkozott, amit sokan nem is tartottak tudománynak. Aztán mégis kiderült, hogy ők látják tisztán a jövőt. A klasszikus tudomány azt tanította, amit nem tudunk megjósolni, az véletlen. A káosz elmélet pedig azt mondta, lehet, hogy nem véletlen, csak túlságosan érzékeny. Lehet, hogy nem lineáris. Lehet, hogy olyan formában jelenik meg a rend, amit korábban nem ismertünk fel. Ez a gondolkodásmód interdiszciplináris volt már a kezdetektől. A káoszkutatók nem foglalkoztak a tudományágak határaival. Egy szívritmus dinamikai modell ugyanúgy érdekelte őket, mint a Jupiter nagy vörös foltja, egy elektronikus oszcillátor, egy ragadozó prédapopuláció vagy egy csepegő vízcsap. Mert minden mögött ugyanazt a mintázatot keresték, a nem lineáris rendszer viselkedését az instabilitás peremén. Kuhn szerint a forradalom akkor válik teljessé, amikor az új paradigma már nem csak új kérdéseket tesz fel, hanem megváltoztatja azt is, mit tartunk értékes válasznak. A káosz elmélet pontosan ezt tette. Megváltoztatta a kérdéseket. Már nem az volt a cél, hogy minden rendszert stabil állapotba hozzunk, hanem hogy megértsük a stabilitás és instabilitás közötti átmeneteket. Már nem a kiszámíthatóság volt a tudományos erény, hanem a mintázatok felismerése a kiszámíthatatlanságon belül. Sőt, még az eszköztár is megváltozott. A számítógépek nem csak számolásra lettek használva, hanem vizualizációra, kísérletezésre. Az egyenletek mellett megjelentek a képek, az animációk, a fraktálminták. A tudósok nézték a rendszerek viselkedését, mint egy újfajta természetfilmet. Ez már nem az volt, amit korábban elméleti fizikának hívtunk. Ez újfajta módszertan volt,
kísérletezés a képernyőn, tapasztalás a dinamikában. A régi paradigmában a világot le kellett egyszerűsíteni, hogy megértsük. A káosz elmélet ezzel szemben azt mondja, ne féljünk a bonyolultságtól. Mert a komplex rendszerek nem ellenségei az értelemnek, hanem a természet valódi nyelvei. Ezért mondják sokan, hogy a 20. század nagy tudományos forradalmai közül 3 emelkedik ki. A relativitás elmélet, a kvantummechanika és a káosz elmélet. Az első 2 az univerzumot értelmezte újra a tér és idő, illetve a részecskék szintjén. A harmadik viszont a világot, amiben élünk. A felhőket, a folyókat, a testünket, a társadalmunkat. Ez már nem a csillagok fizikája, hanem a valóság fizikája. És ezért ez nem csak tudományos módi, ez forradalom. Miért fontos ez mindannyiunknak? Hogyan érinti a káosz az életünket? Szívveréstől a gazdaságig, ökoszisztémáktól a tudatig. A káosz elmélet első hallásra talán távolinak, elvontnak, sőt, feleslegesen bonyolultnak tűnhet. Mit számít nekünk, hétköznapi embereknek, hogy egy folyadék mikor válik turbulensé? Vagy hogy egy vízkerék mikor kezd el önmagától irányt váltani? De ha kicsit mélyebbre nézünk, rájövünk. A káosz mindenhol ott van körülöttünk. És bennünk is. Kezdjük a legközelebbi rendszerrel, a testünkkel. A szívverés például nem metronómszerű. Ha az lenne, az orvos aggódni kezdene. Az egészséges szívritmusa változékony, finoman ingadozó. Ez a variabilitás valójában az életjele. Ha túlszabályossá válik, az gyakran valamilyen szívritmus zavart jelez. Vagyis a káosz jelenléte az egészség egyik feltétele. A szívverés nem véletlenszerű, de nem is gépies. Inkább kaotikusan ritmikus. Mint egy jazz improvizáció, mindig más, mégis értelmezhető. Ugyanez igaz az agyra is. Az idegrendszer dinamikája, az alvásciklusaink, az érzelmeink változása mind nem lineáris, gyakran kaotikus rendszerek. Ha megpróbáljuk teljesen lekövetni egy ember gondolkodásának útját, hamar rájövünk, nincs egyszerű térkép. Mégis van benne minta, ritmus, ismétlődés és eltérés. Az agy nem egy lineáris gép, hanem egy kaotikus harmónia forrás. Lépjünk ki az egyén szintjéről, és nézzük a társadalmat. A gazdaság, a politikai rendszerek, a tömegek viselkedése mind olyan rendszerek, ahol kis hatások óriási változásokat indíthatnak el. Gondoljunk csak egy piaci pánikra, vagy egy közösségi médiában elterjedő álhírre. Egy apró hír, egy tweet, egy mondat akár tőzsdéket boríthat fel, választásokat dönthet el, háborúkat indíthat. Ez maga a pillangó hatás társadalmi változatban. És akkor még nem beszéltünk az ökoszisztémákról. Egyetlen faj eltűnése egy erdőből lavinát indíthat el, amely végül teljes tájképeket alakít át. Egy új kórokozó megjelenése, egy invazív faj betelepítése, vagy épp a klímaváltozás hatásai gyakran nem lineárisak, hanem hirtelenek, megjósolhatatlanul ugranak szintet. A természet nem mindig fokozatosan változik, néha átbillen, és ilyenkor már nincs visszaút. A káosz elmélet segít megérteni ezeket az átfordulási pontokat. Segít felismerni a törékenységet, ami látszólag stabil rendszerek alatt rejtőzik. De ugyanakkor megmutatja a rugalmasságot is, hogy még a legzavarosabb rendszerekben is lehet visszatérés, újrarendeződés. Talán a legszebb, amit a káosz elmélet adhat nekünk, egy újfajta alázat. Ráébreszt arra, hogy nem tudunk mindent kiszámolni, nem irányíthatunk mindent. De ez nem a tudás vége, hanem a bölcsesség kezdete. Ahogy a kertész nem parancsol a növénynek, de megérti, mikor kell metszeni, mikor kell öntözni, úgy nekünk is meg kell tanulnunk élni a világ nem lineáris működésével. Ez a szemlélet átalakíthatja az oktatást, a várostervezést,
a járványkezelést, a pénzügyi rendszerek szabályozását, sőt még a művészetet és a spiritualitást is. Hiszen ha a természet alapja nem az egyenes vonal, hanem a fraktál, akkor a szépség, a rend, az igazság sem csak az egyszerűségben rejlik, hanem a komplex mintázatokban. A káosz tehát nem a bizonytalanság ijesztő sötétsége, hanem a világ összetettségének méltóságteljes fénye. Egy emlékeztető, hogy minden apró tettünk, egy szó, egy gesztus, egy döntés hatással lehet a világ egészére. Mert talán nem látjuk előre, de a hatás ott van, mint egy pillangó száncsapása, amely valahol elindít egy vihart, vagy egy virágzást. És ez a gondolat talán minden eddiginél emberibb. Nagyon köszönöm, hogy ma is velem tartottál ebben az izgalmas utazásban a káosz világába. Remélem sikerült közelebb hoznom ezt a látszólag zavaros, de valójában lenyűgözően rendezett szemléletet. És talán most már te is máshogy nézel majd a felhőkre, a szívdobbanásaidra vagy épp a világ eseményeire. Ha bármi gondolat megfogalmazódott benned, örömmel olvasnám a hozzászólások között. Beszélgessünk róla. A tudomány akkor él igazán, ha párbeszéddé válik. Ha tetszett a tartalom, és szeretnéd támogatni a csatornát, nézz körül a csatorna tagság lehetőségei között is. Ezzel nem csak engem segítesz, hanem hozzáférsz extra tartalmakhoz is. Ne felejts el feliratkozni, és ha szeretnél értesülni az új epizódokról, nyomd meg azt a kis harangikont is. És ha van még pár perced, nézd meg a többi videót is. Lehet, hogy valamelyik újabb felismerést vagy meglepetést tartogat számodra. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. Nettanar, stay curious and discover the wonders of the world.